nem Juhász Pétert állították ki közben, hanem Tóth Balázs. Kettős ember hátrányban vagyunk, tehát megpróbál Szabó Laci. És egy gyönyörű gól. Mondom én, a játékvezető nem látta bent, mert tovább a mérkőzés. És egy gól. Öt gólra növelte Balassagyarmatiak előnyét Bán Dávid, aki most a közben visszajöhetett a pályára. Tóth Balázs, most már csak egy ember hátrányos csapatunknak. Szabó Laci védi a lövését. Varga Ádám, de közben Szabó Lacival szemben szabálytalankodtak. Heroikus küzdelem a kalocsai csapat részéről, mindent megpróbálnak. És egy kicsit lejt a pálya játékvezetők révén is, igaz, hogy nem hazai irányba, hanem az ellenfél irányába. Kapott egyet az arcára, nincs kiállítás. Svétek, lőgól. Ember hátrányban szerzünk tehát gólt Svétek Balázs révén, 20-16 a második főző 16. percében. És egy belemenés gyanús megmozdulás, a játékvezető szabaddobást ítél. Szabó Tamás kiállítást reklamál. Most még megbeszéli Natkai Norbert, hogy ezért bizony kiállítás járt volna. És folytatott a szabaddobással a mérkőzés, támadhat a Balassagyarmat, emberelőny is. Helyzetben vannak most. Betörés és lakatos véd, de játékvezető 2 percre Juhász Pétert állítja ki. Ismét kettős ember hátrányban a kalocsai csapat. Most Szalai Zoltán volt a játékvezetők közül, aki úgy gondolta, hogy Juhász Peti megmozdulása 2 percet ér. Horváth Szilárd és Lakatos szemben egymással. Lövés gól. 21-16 Balassagyarmati csapat javára. Visszajött a pályára közben az egyik kiállított játékosunk, az az, hogy Juhász Gábor jön be helyette. Szabó Laci gól. 21-16. Földre kerül közben Szabó Tamás, szabaddobás a Balassagyarmatiak javára. Ha kicsit pontosabban célzunk Varga Ádámnak, akkor nem tudja megfogni a lövéseket, vagy a bal alsó, vagy a bal felső, jobb alsó, jobb felső. És Lakatos most védi a kapura lövő Piroska Krisztián lövését. 21-17. Még 12 perc van hátra a mérkőzésből, 4 gólos a hátrányunk. És még 49 másodperc a kiállításunkból. Tóth Balázs ismét a jobb oldalon. Szabó Lacitól kapja vissza Szabónak. Vonal közben. Pap Dávid rálépett a vonalra. Ember hátrányunkban támadhat tehát a Balassagyarmati együttes. A közönségen azt hiszem semmi nem múlik. Szabó Laci próbálja levédekezni Szabó Tamás, átkarolja, de játékvezető közbefúj, ismét Szabó Tamás bejátszás középre, már belefújt a játékvezető. Svétek Balázs megpaskolja a hátát Piroska Krisztiánnak. Kovács Gábor. Egy gól
sajnos ismét közben. Újra 5 gólos Balassagyarmati előny. Kiegészültünk azonban, így aztán elfoglalhatja a beállós posztján a helyét Balla Gábor. Szabó Laci fölugrik, és ezeket a lövéseket, amik előtte pattannak, megvédi Varga Ádám. Balla Svétek, Juhász Péter a földön, és a játékvezető büntetőt mutat, de kiállítás nem. Svétek Balázs vállalja a büntetőt. Juhász Peti elbizonytalanodott, 2 büntetőt kihagyott. Svétek, gól. Elnézést kér Svétek Balázs Varga Ádámtól, nagyon becsapta. Négy gólos hátrányban vagyunk, Princes Attila közben ismét a kapuban, aki védi a kapura törő Varga János lövését, de szabad dobás a balassagyarmatiaknak. Varga, Kovács Gábor, Széles Zoltán, Kovács lő, Princes beleér még a lövésbe, de becsorog a kezéről a labda a bal kapufa mellett. Újra 5 gól a Balassagyarmati előny. Pap megpróbálkozik egy távoli lövéssel, de ilyen helyzetből nehéz gól dobni Varga Ádámnak, aki a utolsó 25 percben bravúrra halmoz. Látszik ez az eredményjelző táblán is, mert 5 góllal vezet a Balassagyarmati együttes. Csuszkálnak a játékosok. Játékvezető továbbotint, egy lövőcsel. Princes védi a lövést. És 22. percben járunk, 23-18 a mérkőzés a Balassagyarmati együttes javára. A 4 közéjutás kapujában megtorpant a kalocsai együttes, pedig nem akármilyen skalpokat szerzett az előző mérkőzéseken, de egy bejátszás most ez ellen nem tehet Princes semmit sem. Piroska Krisztián nagyon tiszta helyzetben kapta a 6-os vonal előtt a labdát, fölugrott, még körbenézett és lepattintotta a Princes bal lába mellett a labdát, így aztán az bepattant a kalocsai kapuba. Balla kijön most a beállós posztjáról, Svétek kapott egyet az arcára. 2 perces kiállítást kap közben a Balassagyarmati játékos, Bécsi Mihály. Bocsánat, Kovács Gábor az, nem Bécsi Mihály. Bécsi Mihály a 18-as, Kovács Gábor a 19-es. 2 percig tehát emberelőnyben játszunk ismét, 4 gólos hátrányban vagyunk. Szabó Laci bejátsza Ballának, és ez 7 méteres. Nem tudta Bán Dávid megakadályozni Balla Gábort, hogy bevigye a kapu elé. Svétek egy lövőcsel, gól. Most nem a bal felsőbe pörgeti, hanem a bal alsóba. Nem erővel, csak szépen bepattintva oda Varga Ádám jobb lába mellé. Balassagyarmatiak adogatják, húzogatják a labdát a védőfalunk előtt. Szabó Tamás kapott most érzőt. Pap Dávidot még megpróbálja blokkolni, de már is indulhat a támadásunk. Juhász egy gyönyörű ejtés és gól. 24-20. Nem akar az a
Fránya 4 gólos előny csökkenni, és közben időt kér kedves László, a balasagyarmatiak edzője. Kolics János pedig koncentráltabb játékra kéri játékosait. Nagyon idegesek a kalocsai játékosok, nem is láttam mostanában ilyen idegesen játszani őket. Ha nem jön be egy-egy lövés, vagy a játékvezető ellenük fúj, ami persze előfordult minden mérkőzésen, akkor elveszítik türelmüket. De most már folytatódtak a játék. Ember hátrányban a balasagyarmati együttes. Juhász Peti pedig Szabó Tamás próbálja meg semlegesíteni. Ő a balasagyarmatiak egyik legveszélyesebb, legjól veszélyesebb játékosa. Szabó Tamás most bemegy a beállós posztjára. Juhász kint van zavaróba. Jó, zárunk most. És egy belemenés. Szerintem a játékvezető azonban azt mutatja, hogy Szabó Tamás kezét fogták. 4 gólos hátrányunknál ismét támadhat a Balasagyarmat, és közben Szvétek Balázs leteríti a földre a balasagyarmati játékos. Horváth Szilárd volt az, aki legázolta Szvétek Balázs. A játékvezető nem látott okot ismét a kiállításra. De a labda miénk, 24-20-as balasagyarmati vezetésnél mi hosszatjuk a labdát, emberelőnyben játszunk még mindig. Szabó Laci megpróbál betörni, lövés, gól! Öklét ráza Varga Ádám, a balasagyarmatiak kapusa. És Széles Zoltán szidja, hogy hagyta elmenni játékosunkat, így aztán 3 gólra jöttünk föl ismét. Még 5 perc van hátra a mérkőzésből, és 2 perces kiállítást kap Szabó Laci, mutatja Szalai Zoltán játékvezető. Most mi vagyunk 2 percig hátrányban, mert közben kiegészült a balasagyarmatiak csapata. Szabó Tamás, Horváth Szilárd, Varga János a bal oldalon, ő kapja a labdát. Egy kijátszás szélre és egy vonal, indulhatunk. Emberhátrányos helyzetünkből bejátszás középre, és Juhász Péter szépen csapattunk a fölugró Varga Ádám talp alatt. 2 gólra csökkent a hátrányunk, 24-22. A közönség is érzi a lehetőséget a mérkőzésben, hatalmas dobolásba és bíztatásba kezd. Egy átlövés és gól. Horváth Szilárd, a rutinos balasagyarmati játékos, balra mozduló Princes mellett a jobb alsóba dobja. A 25. balasagyarmati gólt, 25-22. És most Kolics János kér időt. Ez a 3 gólos hátrány koncentrált védekezéssel és jó támadás vezetéssel még akár ki is egyenlíthető, érzi és Kolics mesteri. Reméljük a játékosok is így gondolják. Nincs mit veszíteni a kalocsai együttesnek, mint már mondottam, eddig is szép skalpokat gyűjtött a Magyar Kupában. És az ellenfelünk is egy osztálya följebb, az NB1B-ben dobálja a gólokat. Nálunk a legnagyobb probléma talán az, hogy 7-8 olyan játékos van az együttesben, aki
hadrafogható minden körülmények között, és elég erősek már ehhez az osztályhoz. Közben kiesik a labda Pap Dávid kezéből. Ember hátrányban vagyunk még 44 másodpercig, és támadhat a fehérmezes együttes. Szabó Tamás, Kovács Gábor, Varga János. És Varga lövés, lepattan a blokkról, megszerzik azonban a balasagyarmatiak. Jobban koncentrálnak a lepattanókra. Piroska Krisztián, és most egy gyönyörű védés. Maradt a 3 gólos balasagyarmati előny, de vészesen fogy az idő. 3,5 perc még a mérkőzésből. Pap rálövi kapura, mi dobjuk oldalról. Tóth Balázs Pap Dávidnak, Szabó Laci. A baj az, hogy gyorsan kell befejezni a támadásainkat, és ez bizony a lehetőségre is nagyobb lehetőség. Szabaddobás ismét javunkra. Balla, Szvétek, Pap, beindul középen, lőne, de ráütnek kezére. Szvétek, átlövés, gól. Ismét 2-re csökken a hátrányunk. És még 3 perc van hátra, földre kerül közben Szvétek Balázs. Nem láttam, mi történt vele, mert közben a másik oldalon figyeltem. Fájdalmas arccal fogja a térdét Balázs. 3 perc még a mérkőzésből hátralévő idő, de mutatja Kolics mesternek, hogy semmi gond, viszont még egy kicsit, de marad a védelem tengelyében. Három perc, 2 gólos hátrány, egyenlő arányban a csapatok a pályán. 6 támadó. Jól kéne most védekeznünk, hogy legyen esélyünk a döntetlenre. Szabaddobás már közben befújt a játékvezető. Gól tehát érvénytelen, hiába lőtte kapuba Piroska Krisztián. Szabó Laci tuskolja az ellenfél védőjét, közben Princes véd, és kivetődik a hatoson kívülre, és kiüti a labdát az alapvonalon túlra, hogy ne kaparítsa meg az ellenfél azt. Támadhatunk, 2,5 perc van még hátra, 2 gólos hátrányunknál. Szabó Laci ellövi a labdát, de a játékvezető belemenést fúj. Most csak a erőszakos védekezés segített rajtunk, ha ki akarjuk védekezni ezt a támadást. Rutinos a Kazincbarcika együttes, tisztára játsza magát közben Kovács Gábor, és Princes nem tud tenni ellene. 26-23, Pap kijátsza Tóth Balázsnak, ő Szabó Lacinak hátra. Még az utolsó 2 percre bele kéne húzni egy kicsit. Pap betör középen, és szabad dobás javunkra. Balla elvégezte, játékvezető visszafújja. Balla Szvétek, fölugrik Balázs, és a földre kerül közben. Balasagyarmati játékos, de 2 perces kiállítást kap 8-as számú Kajdi Norbert a balasagyarmatiaktól. Hűha, valami nagy baj történt a balasagyarmati játékossal. A mérkőzést emberelőnyben